Hollywoodi producer, médiasztár, politikus, üzletember. Autogramkártyát és fényképezőgépet szorongató rajongók. Kicsik és nagyok, civilek és hírességek. Valamennyien szeretik a Forma 1-et, de legalábbis annak új sütető csillagát. A kígyózó tömeg egy fővárosi divatház születésnapi partiján a brit pilótát, Lewis Hamiltont várja. Szerintem ez a háttér, amit a Formula 1 adna egy filmhez, az nagyon izgalmas, főleg a belső része. Tehát a verseny az egy dolog, ugye az egy idő után vagy szereted, vagy unod, de ami a verseny mögött folyik, az a fantasztikus intenzitás, az a professionalism, azok a csapatok, akik összeállnak, hogy ez a kocsi tényleg fusson, és úgy, hogy legjobban menjen, ez egy nagyon érdekes dolog. Valamikor a 80-as évek elején elég nagy küzdelem volt, hogy ide jöjjön-e egyáltalán. Én akkor azok közé tartoztam, akik azt mondták, hogy ilyen reklámot az országnak semmi más nem tudja biztosítani, vagy nem tudná biztosítani, mint a Forma 1, és végül is ez az álláspont győzött. És kinek drukkol? Räikkönennek. Egyrészt a Ferrari miatt, másrészt talán a finn pilóták iránt érzett rokonszenben Mika Häkkinennek is nagy híve voltam, aki már visszavonult. Amíg az ember nem ül be egy Forma 1-es autóval, nekem ugye volt szerencsém, addig nem jön rá, hogy miért is tudnak ők nagyon jól vezetni. Tehát amikor úgy, arra emlékszem évek távlatából, úgy forogtunk 360 fokot, hogy úgy azt éreztem, hogy a Panisnak az autójába ültem, hogy most milliméter pontosan beállítja, hogy körbe mentük az egy körünket. Tehát szóval olyan érzed magad alatt a kavicsokat, tehát elképesztő. I'm a fan of Hamilton. Nagy Hamilton rajongó vagyok, nagyon aranyos fiú, rendkívül tehetséges, és nincsenek allűrjei. Hiába egy világsztár, megmaradt egy hétköznapi embernek. Egy motorvilágbajnok, ha beleülne egy ilyen Forma 1-es autóba, mennyire lenne idegen számára? Hát idegen lenne, mert elég más egy autó, de azért van autós tapasztalatom, ahogy az előbb is említettem, mentem már 24 órás GT versenyen, Porsche kupán, tehát biztos, hogy nagy lenne a feladat, de nem volna szégyen. Szerinted ki lesz a világbajnok? Ezt nehéz megmondani, de Räikkönen már volt, talán Hamilton. A család nagy Ferrari rajongó, úgyhogy nekem is a Ferrarinak kell drukkolnom, de nem nézem minden alkalommal, de egyébként egy fantasztikus sport. Mi lehet ennek a versenynek a titka? Számtalan ilyen autóverseny, és mégis a Forma 1 a szó szerinti number one. Gyors autók, rengeteg pénz, csinos férfiak és nők, ennél több nem kell, és rengeteg pénz. Azért van itt ma mindenki, hogy megnézze a leendő világbajnokot. Én azt gondolom, már tavaly is járt volna neki. Az világos volt, hogy egy bonyolult technikai sportágban nem csak mindig a személyiség dönt, hanem egyéb ügyek is. Szerintem ebben az évben nem lehet elvenni a világbajnoki címet Hamiltontól. Nem kellett csalódni a szép számú tömegnek. Lewis Hamilton a rajongókkal közvetlen, a színpadon szellemes és szerény volt. Engem semmilyen a motorsport egyáltalán nem érdekel. Én inkább a csapatjátékok, meg a játékosság az, ami engem inkább vonz. De ez a pasi, aki itt volt ma, ez a Hamilton gyerek, ez nagyon rokonszenves. Ez igazi emberből van még, ebből nem veszett el az ember. Sokan, akiket így bemennek ebbe a sztár kategóriába, azok elveszítik az emberi tartalmaikat, és pózból és ilyen modorokból áll inkább a létezésük és a viselkedésük. Ez nagyon természetes volt, elegáns volt, visszafogott volt, nagyon rokonszenves pasinak tartom. Kimi az Iceman, teljes mértékben hozta a formáját. Fernando tavaly nagyon kellemes csalódás volt, mert nagyon rossz híre volt, nagyon kellemetlenül viselkedett egy-két régebbi fogadáson, előző fogadáson, de Lewis minden képzelet felülmúlóan kedves volt, aranyos volt, gyakorlatilag mindenkivel szóvált, mindenkinek adott autogramot, és hát nem voltunk kevesen, hál' Istennek, de mindenki azt hiszem, hogy megkapta, amit szeretett volna tőle. A 23 éves brit pilóta a Forma 1 történetének első színesbőrű versenyzője, és egyesek szerint talán a legnagyobb tehetsége is. Eredmény listája impozáns. A pályáját 10 évesen, 1995-ben kezdő go-kart pilóta, a 2007-es Forma 1-es bemutatkozásig jószerivel mindent megnyert. Tavaly kezdésként mindössze 1 ponttal maradt le a világbajnoki címről. Még 10 évesen, amikor autogramot kért Ron Dennis-től, megegyezte a csapatfőnöknek, hogy egyszer még az ő istálójában fog versenyezni, és ott világbajnok lesz. Halatlan népszerűségére csak egy példa. Angliában már a Forma 1-es pályafutása legelején sokkal népszerűbb volt, mint maga a királynő. A lakhelyén, egy angol kisvárosban, Stevenage-ben
Tavaly például utcát neveztek el róla. Már 22 évesen önéletrajzi könyvet írt, amelynek csak a kiadói jogaiért állítólag $2 millió, azaz 345 millió forintot kapott. A világbajnoki pontversenyt jelenleg is vezető pilóta egy exkluzív interjút adott a Napkeltének. Úgy hallottam, nagyon ízlik önnek a magyar konyha. Mi finomat evett nálunk? Nem, a szállodámban volt, az ottani étteremben a legutóbb is ettem, de egyszerűen nem tudom, mi volt az. De mindenképpen nagyon szerettem. Úgy hírlik, utálja, ha az újságírók a világhírű golfjátékoshoz, Tiger Woodshoz hasonlítják. Miért nem szereti az összehasonlítást? Nem utálom. Inkább nagy tisztesség, hogy ugyanabban a mondatban említenek Tiger Woods-szal, de nem vagyok Tiger Woods. És nagy rajongója vagyok viszont. Állandóan nézem a játszmáit. Kétféle kép él önről a sajtóban. Az egyik a valóságos playboy, aki habzsolja az életet, a másik a rendkívül szerény, visszafogott fiú. Melyik az igazi Lewis Hamilton? Normális emberként élek, szeretem a barátaimmal az időt eltölteni. Ilyen fiatalon, a világ egyik legnagyobb sztárjaként mi tartja még a földön? De egyszerűen így neveltek. Nagyon keményen dolgoztam, hogy eljussak oda, ahol tartok, és nagyon nagyra értékelem azokat az esélyeket, amiket kaptam. Az alkalom mindig nagy lehetőségeket kínál, és nagy tisztességnek érzem, hogy itt lehetek. A híres elektronikus gitárját Budapestre is elhozta? Gyakran játszik rajta a versenyek között? Valahányszor visszatérek a szállodába, mindig leülök és játszom egy-két dalt, amikor csak idő adódik rá. Ugyan nem hoztunk elektronikus gitárt, de spanyol gitárunk van. Megkérhetnénk, hogy egy picit játszol. A magyar rajongók kedvéért. Szép a gitár, de nem. Thank you. I've never played live on TV, so I would never do that. I'm not that good. Ez nem élő. Csak pár akkordot, mondjuk a kedvenc számából Bob Marley-től a No Woman No Cry. Így nem láthattuk őt gitározni, sem énekelni, mert hogy állítólag szeret és tud is. Láthatjuk viszont autót vezetni, és ő abban a legjobb. Sokak szerint az egész világon.